Sokkal kerestem, de itt van. Na, fixálni kell. Hát arra mutat, innen beszélek, így kell belebeszélnem. Így. Kéne egy állvány neki. Új ez a setup. Figyeld. Így. És akkor így ilyen természetes hangja lesz ugye a növénytől. Nem? Jó. Kucendári. Hello. Akkor ez meg nem is. Ahogy látjátok, az egyik téma az a dollárindexnek a párnapos jó nagy szakadása lesz. Ő itt. Ez lesz a fő kérdés. Nem ez. Ó, jaj. Boink. Így. Na, tehát. Bocsánat, nem a miértet, nem a fundamentális dolgokat fogjuk feszegetni, hanem a technikai részébe fogunk belemenni, hogy hogyan lehetett leolvasni, és hogyan lehetett várni ennek a szakadásnak a létrejöttét. Gyakorlatilag csak a folyamatot szeretném gyorsan bemutatni. Ez lesz a múltnak a vegzálása, piszkálása, dollárindex személyében. Hát amúgy, hogy miért szakad, Trump elejtette. Valószínűleg. Na, ne kalandozzunk el, tehát dollárindex. Itt van. Your current most important DXY target until. Mert hogy adtunk invalidation leveleket, target leveleket, én adtam magamnak, mert nem nézi senki. Bár ezt 38-an megnézték, és kaptam egy lájkot is, nem erre, hanem a másik témára, amit szeretnék feszegetni, az pedig a jövőbe fog belekukkantani, méghozzá az aranyba. Aranyeső a családunkra. Hoppá, mik ezek a nyilak itt? Nem akarom spoilerezni. Ígyni. Aranyról szeretnék beszélni. És egy nagyon izgi dologról, az arany és a dollárindex párhuzamáról, és hogy hogyan lehet egyiket a másik segítségére felhasználni, mármint árolvasás szempontjából. Ez egy nagyon jó kis hack lesz, amit szerintem sokan fogtok majd tudni használni. Tehát ezt is megosztottam X-en, most elkezdtem itt influencerkedni. Egyelőre dollárindex, arany. Ja, most akkor be is spoilerezem, all-time high, amit várok az aranynál. Jó? Hogy nem mindig csak a múltat vegzáljuk. Vegyük elő a jós gömbünket, és akkor jósoljuk meg a jövőt. Picurka színesítésképpen még bele szeretnék szúrni olyanokat is, hogy ne csak olvasgassuk, meg beszéljünk a levegőbe a piacról, hanem ilyen kicsit ilyen izgi dolgokat is. Tehát itt a dollárindex szakadását, azt nem csak ugye előre jelezzük, meg felrajzoljuk, és akkor úgy örülünk neki így a levegőbe, hanem megpróbáljuk on the spot lekereskedni. És akkor az úgy még izgalmasabb. Ugye itt most forex párokról beszélünk, de hát nyilván ugye a dollár az elég sok mindent befolyásol ugye a világ pénzügyi részén. Nyilvánvalóan dollárral párban álló valuták is, mint például a USD JPY, japán yen, ugye, konnichiwa, ugye az egy irányba fog mozogni a dollárral, tehát hogyha a dollár esik, akkor ugye a japán yen is esni fog. Most kérdezheted, hogy akkor ez mi a kutya fitty ez a long, megbeszéljük ezt is. A NZD USD, ugye az új-zélandi dollár, ez pedig inverse korrelál ez inverse korrelál a dollárindexel, tehát itt megfordítva kell nézni, ha esik a dollár, akkor itt pedig inkább long pozíciókat kell keresni. Ez lesz a fő téma, mindegy. Ez csak ilyen kis színesítés. Spooling example. Ugyanúgy a japán yennél. Milyen az, amikor az algoritmusnak az oldalán állsz, és minden úgy történik, ahogy azt te várnád egészen egy adott pontig. Ezt hívjuk spoolingnak, de majd ezt egy kicsit jobban megbeszéljük. Nem most csak itt csapongok az elején, hogy legyen egy kis attention grab. Please like the video. Oké, szóval ki szeretném jelenteni, hogy az arany új csúcsokra fog törni. Szerintem. Jó? Most itt beleordítom a levegőbe. Lesz majd itt egy kis manipulációs fázis előtte, de a kijelölt csúcsaink azok föntebb vannak, föntebb találhatóak. Jó, nézzük meg a dollárt. Nem szeretnék olyan nagyon-nagyon elidőzni például definíciókon, hogy mi az az árrés, fair value gap, ugye hivatalos nevén, ahogy azt a leghíresebb alkalmazója használja, Michael Huddleston, nem tudom, hogy hallottátok-e, ICT, nagyot megy a bácsi mostanában. Összedobok egy ilyen kisebb PDF-et, és akkor ott
majd lentebb a leírásból le lehet tölteni ingyenesen, és akkor ott el lehet olvasni, hogy mi az az árrés, mire gondolok, amikor likviditási árszintekről beszélek, mire gondolok, mire is gondolok, amikor az ár 3 mozgás típusáról beszélek, az akkumulációról, a manipulációról és a disztribúcióról. Power of 3, így is meg lehet találni a szakirodalomban, a YouTube-on. Nem megyünk bele a közepébe, ezeket most csak így bele fogom ordítani, és azt feltételezem, hogy mindenki tudja, hogy miről beszélek. Jó, nagyjából 20 percünk van ezt lehozni. Akkor nyomjuk. Szóval, dollárindex. Hogyan lehetett előre látni ezt a nagyobb esést? Én jobban szeretek mindent először tisztes távolból megvizsgálni. Ahogy látjátok, a napos csárton vagyunk, jelen pillanatban. Chart, grafikon, chart. Ez egy nagyon jó példája annak, hogy még jobban hátrább lépjünk egy kicsit. Nem is a hetesre, hanem először menjünk ki a havira, a havi grafikonra. Kicsit belezoomolok, beszéljünk gyorsan arról, hogy mi történik itt, mit látunk nagyon egyszerűen. Volt egy impulzív elmozdulásunk felfelé, egy disztribúciós fázis, utána az ár visszacsorgott szépen egészen ennek az elmozdulásnak az 50%-áig. Tehát ehhez az elmozduláshoz képest itt relatív egy neutrális 50%-os árszinten mozgott oldalaztunk. Mit jelent az oldalazás? Konszolidált az ár, egy szűk range-ben mozogtunk. Ilyenkor a konszolidációnak van egy funkciója, hogy miért csinálja ezt ilyen akkumulációs fázisban. Ez már egy kicsit beszédesebb elnevezés. Akkumulál, likviditást fog építeni itt a szűk range felett és alatt. Mi a likviditás? Gyakorlatilag resting orders, tehát hogy mondjam röviden, adásvételi hajlandóság épül fel a range alatt és a range felett. Rengeteg interakció lesz ezeknél a szinteknél. Jó? Tehát volt egy disztribúciós fázisunk, most volt egy akkumulációs fázisunk, és van nekünk egy harmadik fázis, ami szépen ebben a ciklikus mozgásban mindig megjelenik, ez a manipulációs fázis. Ha látunk egy ilyen likviditást építő szűk range-ben való mozgást, először mindig én legalábbis egy manipulációs mozgást feltételezek ebből kifelé, valamelyik oldalra. Ugye nem jósok vagyunk, mi csak különböző forgatókönyveket, szenáriókat állítunk fel magunknak. Az egyik forgatókönyv ebben az esetben a szűk range-ben való mozgás utáni manipulációs felszórás, ami itt történik meg, kiszedte a vevő oldali likviditást. Mivel ezt egy manipulációs fázisnak feltételezzük, ez is egy beszédes dolog, tehát hogy nem ez lesz az igazi elmozdulásunk, tehát nem felfelé fogjuk várni a dollárindexet, legalábbis ebben a szenárióban, hanem visszafelé. Most beszeretnék dobni egy másik eszközt, amit rengetegszer használunk, ez pedig az árrés. Jelöljünk fel egy havi árrést. A legközelebbi ő itt, mivel itt nagyon-nagyon kizoomoltunk, és nem kell nekünk ilyen időtávokban, legalábbis legtöbben nem a havi csártokon kereskednek, talán miért feltételezek ilyet. A lényeg az, hogy most nagyon ki vagyunk zoomolva, itt gyakorlatilag csak annyit feltételezünk, hogy ebben a hónapban vajon melyik iránynak van nagyobb valószínűsége. Az, hogy felfelé fogunk elmozdulni, vagy hogy lefelé fogunk elmozdulni. És hol vannak azok az árszintek, amik a havi grafikonról leolvashatóak, hogyan tudjuk ezeket átvezetni, és segítségül hívni a kisebb időtávú kereskedésekhez. Tehát amit itt a haviról le tudtunk olvasni, az egy olyan forgatókönyv, hogy a dollárindexet lefelé várjuk, kialakítottunk egy miértet, és az árrések, amiknek az egyik tulajdonsága, hogy vonzzák az árat, ezért ki tudunk jelölni ezen a nagy időtávon egy konkrét árszintet, ahova várjuk az árat. Itt most már nyilván beteljesült, mert ugye most a múltat vegzáljuk, de ez nemrégiben még nem volt meglátogatva. Ez az árszint a havi árrésünknek a felső szintje lesz. Ezt fogjuk célozni. Na, durbele-bum, menjünk le a naposra, és itt a naposon fogunk egy picurkát elidőzni. Itt szuperül látszik, hogy ami a nagyobb idősíkon egy fair value gap volt, egy árrés volt, az amúgy a kisebb idősíkokon egy kis ajnak fog kirajzolódni. És hogyha nem zoomolunk és nem nézzük meg a havi grafikont, akkor nem fogjuk tudni, hogy ez az aj itt
miért egy speckó aj? Most nagyon szépen látszik, hogy ez az aj formálja meg nekünk a havi árrésünk tetejét. Hogyha a napos diagramot vizsgáljuk, akkor nem fogjuk látni a különbséget mondjuk ennek a két aj között. Jó? Ezért érdemes mindig egy kicsit kijebb zoomolni, és itt már bejön az árnak a fraktál természete, hogy tulajdonképpen nem is két külön dologról beszélünk, amikor likviditásról és árrésekről beszélünk, mert hogy a kettő az ár fraktál természete miatt ugyanaz. Egy árrés likviditást is jelent a kisebb idősíkokon. Pont emiatt. Tetszik érteni? Okidoki. Van egy nagy időtávú narratívánk, ami miatt lefelé várjuk az elmozdulást ebben a hónapban, ezért szűkítjük a kis kobakunkat, és inkább a shortokra fogunk koncentrálni, nem zárjuk ki annak a lehetőségét, hogy tévedünk, nyilvánvalóan, mert nem jósolgatunk, csak forgatókönyveket állítunk fel. Jó? A, B szenárió, készüljünk fel mindenre. Visszatekerjük az időt, visszamegyünk az időbe, és azt hiszem nagyjából ide, ahol létrejött a naposon egy újabb árrésünk, ami már sejteti ennek a havi árrésnek a látogatását. Történt itt felül nekünk egy likviditás szerzésünk is, az ár felszúrt egy csúcs felé, majd onnan elmozdult, és réseket gyártva elkezdett lefelé csordogálni. Itt is van egy árrésünk, és itt is van egy árrésünk. Ezek jelek arra, hogy ez a hosszas elmozdulás felfelé, ez kezd megváltozni. Ezt úgy hívják az ICT traderek körében, hogy az ICT hívja így, hogy Change in the State of Price Delivery. Ezt a shiftet, ezt a változást, hogyha le tudjuk követni, és van egy konkrét ár, amit amúgy mi célzunk, akkor szépen ezeket a nyomokat lekövetve meg tudjuk jósolni, hogy mi lesz az ár végcél. Meg tudjuk jósolni, hogy hova is tart az ár, és kell egy olyan árszintet is keresnünk, ami után elvetjük, nem vesszük feleségül a forgatókönyvet, tehát nem fogunk ragaszkodni ehhez heteken, hónapokon keresztül, amikor már elkezd fölfelé menni az ár, hogy már pedig bele fog szúrni abba a hetigebbe. Meg kell határoznunk egy olyan árszintet, amit hogyha áttör az ár, egy lépéssel hátrébb állunk, és újra megnézzük tisztes távolból, hogy na jó, akkor ez az ötletünk, ez nem volt jó. Mi lett a következő nagy valószínűségű valid kimenetel? Itt pedig még hozzá ennek az árrésünknek ez a felső vonala lesz az, amit ezzel jelöltem, hogy bearish TCA. Azért bearish TCA-nak kereszteltem el, mert bearish vagyok, tehát lefelé célzok egészen addig, amíg nem zár az ár fölé a gap fölé. Bearish till closure above, ami magyarul azt jelenti, ha az ár elkezd felfelé menni, és lesz egy olyan napos gyertya, ami fölött fog zárni, itt, akkor elvetem ezt a szenáriót, és nem célzom tovább ezt az árszintet. Haladjunk kicsit előre az időbe, telnek a napok. Jelen pillanatban igazából mit vár az ember egy ilyen grafikonnál? Egy felszúrást a napos árrésbe, és onnan való elmozdulás lefelé. De nem jósolgatunk, hanem nézzük és olvassuk a gyertyáinkat, hogy mi fog innen létrejönni. Felszúrtunk, elmozdultunk, eszméletlen, gyönyörű. Az ár nyomtatott nekünk még egy napos árrést. Itt, hogy lesz nagyobb a kurzor? Itt, ott. Itt például, ha követed a Twittert, akkor itt rengetegen mondták azt, hogy na most fogunk eldurranni felfelé, mert hogy fölé a napos rés fölé zártunk. És itt már futtatjuk az agyunkba, hogy mi a következő kisebb kis szenáriónk itt a naposon, ami megtörténhet. Látunk egy ilyen csúcsot, hogyha lefelé célzunk, nagyon szeretjük, hogyha történik a várt irányunkkal ellentétes likviditás szerzés. Tehát ilyen esetben lefelé célzásnál egy buy-side liquidity rate-et szeretnénk látni, és nem tudom miért itt mutogatok, amikor itt kéne mutogatnom, hogy az még bőven tökéletes, sőt még szebb is, hogyha kiszedjük ezt a csúcsot, úgyhogy nem zárunk fölé a határunknak, majd onnan mozdulunk el, és látogatjuk meg ezt az aljat. Ez az egy szenárió van gyakorlatilag, ami még belefér a lefelé való elmozdulásunkba. Látszik, hogy nem kell bekakilni, nem zártunk még fölé az árrésnek, még bőven jók vagyunk, történt egy likviditás szerzés felfelé, innen várnánk az elmozdulást lefelé a lenti célunk felé. De jó, feljött a nap. Na. És ugye nem kell elszpoilerezni, mert hogy mindenki tudja, hogy mi történt. Paf!
ebben a pontban, február 28-án, amikor ez a gyertya végleg kinyomtatódott és lezárt, ez volt az egyetlen egy szenárió, az egyetlen egy utolsó mohikán a forgatókönyvek között, ami még élt lehetséges lefelé való elmozdulásként. Innen lehetett ezt, így lehetett ezt gyakorlatilag leolvasni, és nyilván, hogyha kicsit lejjebb megy az ember, a 4 óráson lehetett nagyon szépen a forgatókönyv gyártáshoz az árrések és a likviditási szintek interakcióját figyeljük. Interakcióként most arra utalok, hogy mi történik, mit fog csinálni az ár, ha elér egy likviditási árszintbe. És a mit csinál kérdésre pedig az árrést fogjuk segítségül hívni. Eleve egy olyan zónában tartunk a napos diagramon, ahol ugye megbeszéltük, hogy egyetlen egy szenáriónk él a legvalószínűbb elmozdulásnak az oldalán. Mikor súgta meg az ár, hogy valószínűleg ez a játék fog végbe menni? Amikor nyomtatott nekünk egy 4 órás árrést ezen likviditás fölött, majd ezt rögtön utána tönkre is tette, alá is zárt, inverzé tette ezt a 4 órás fair value gapet. Itt, ebben a pillanatban lehetne konkrét pozíciókat meghatározni, megfogalmazni a különböző eszközökön. Nyilvánvalóan ugye nem a dollárt kereskedjük, de innentől kezdve az egyetlen egy cél, az lefelé van. Tehát így gyakorlatilag ennek a 3 napnak az irányát. Nem nagyon szeretnék úgy fogalmazni, hogy lehet tudni, de erősen lehet sejteni, hogy merre fogunk haladni. Jó, ő lett volna akkor a dollárindex, és most egy nagyon izgi dolgot szeretnék mondani, egy tök jó hacket, egy szuper korrelációról szeretnék beszélni, méghozzá a dollárindex és az arany között. Köztudott, vagy hát nem tudom, hogy köztudott-e, de inverse korreláció van a két eszköz között. Ha a dollár felfelé megy, akkor az arany pedig lefelé fog haladni. Viszont, ha egy picit ezt az inverse korrelációt tovább fejtegetjük, akkor még arról az érdekes jelenségről tudunk beszélni, hogy ha, és itt most egy picit rajzolgatok, itt lesz a DXY, mint a dollár, itt meg legyen a gold, mint az arany. Tehát, hogyha a dollár felfelé halad, nem ezzel fogom rajzolni, bocsánat. Dollár felfelé halad, akkor az aranynál pedig egy lefelé való esést várunk. Viszont ez nem mindig van így, sőt jelen helyzetben sem volt így. Ezért izgi ez a példa, ezért akartam erről beszélni, mert hogy ebben a pár napban, ha láttátok, hiába esett böszmemód a dollár, nem mozdult meg az arany. Konszolidált. Tehát megugrott a dollárunk, nem felfelé, hülye vagyok, tehát lefelé a dollárunk, de ebben az időszakban az egy szűk range-ben konszolidált. És nem az történt, hogy felfelé kezdett el szaladni. Jöhet a kérdés, hogy mi történik ilyenkor. Ennek a két eszköz kapcsolatának van még egy érdekes tulajdonsága, méghozzá az, hogyha az egyik eszköz konszolidál, és a másik eszköz pedig nagyokat mozog, akkor a következő fázisban, ugye a nagy mozgás után mindig várunk egy pihenést, várunk egy kis pihit a dollárnál, vagy legalábbis egy lassú felfelé való elmozdulást, korrektív elmozdulást várunk a dollárnál. Ez lehetőséget ad a párjának, jelen esetben az aranynak arra, hogy kilőjön egy hatalmas energiával, ebben az esetben felfelé. Így. Tehát itt két dologról beszéltünk. Ha az egyik le, akkor a másik fel. Ha az egyik áll, akkor a másik mehet. Ha a másik áll, akkor meg az egyik mehet. Bujkálnak egymás elől, tehát amíg a dollár egy kicsit alszik, addig az arany pedig mehet. Így váltásban dolgoznak. Tehát ez a másik tulajdonsága. És akkor ugye ez azért izgi, mert nem csak a múltat turkásszuk, hanem most így jelen pillanatban olvassuk szépen az arany árát, és mondjuk, hogy gyakorlatilag all-time high-t várunk. És félre ne értsetek, ezt én nem azért mutatom, mert hogy én most megmondtam, hogy akkor az arany ide fog menni, hanem ez egy tök érdekes korreláció, ami szerintem nagyon hasznos tud lenni, és szerintem előszeretettel fogjátok majd használni, és segítségetekre fog válni
ti is magabiztosabbak lesztek ennek a használatában, hogyha ezt élőben lekövethetitek. És itt most nyilván nem volt elég ennyi, hogy ha az egyik áll, akkor a másik megy, ha az egyik erre megy, a másik arra megy. Nyilvánvalóan a piaci szerkezetet ugyanúgy olvasni kell az aranynál is, csak ezt megtettem már kicsit előtte. Nem, havi. Tehát mi történik az aranynál? Nagyon erős elmozdulásunk volt ebből a havi gapből. Jó, le a 7-esre. Itt volt a havi gap, innen mozdultunk el felfelé, és a legközelebbi infónk pedig az, hogy egy 7-es gapből szintén elmozdultunk felfelé. Fontos az idősíkok szinkronizációja is, hogy egy 7-es gapből kaptunk elmozdulást felfelé, akkor azt a 4 órás idősíkon figyeljük, mert az adja nekünk a legvalószínűbb információt. Hogyha pedig egy napos gapből várunk elmozdulást, akkor pedig az 1 órás diagram az, ami a legvalószínűbb adatokat fogja nekünk nyújtani. Na de elmozdultunk felfelé a 7-es gapből. Amit látunk most, hogy gyakorlatilag még mindig benne vagyunk ebben a konszolidációs fázisban. Tartja az arany ezt a 4 órás árrést. Ezt is kibigyeztettem ide a Twitterre. Itt van, tehát melyek azok a szintek, amiket én várok az aranynál, és hogy miért, ezt pedig ide írtam. I'm waiting for gold to explode. Why? Explode, mint hogy felrobban. Nem a legjobb az angolom, nem biztos, hogy az explode a legszebb megfogalmazás. Itt azt szerettem volna érzékeltetni, hogy ez a frusztrált, összenyomott konszolidációs fázis a végéhez közeledik, és amíg megpihen a dollárindex, addig szabadjára engedheti az aranya a fantáziáját, és megnézheti, hogy mi van a felhők fölött. No, ez milyen hasonlatni? DXY and gold are inversely correlated. Erről beszéltünk. The dollar dropped a lot in the last few days while gold was in a consolidation range. Yes, taglaltuk. The upcoming accumulation phase of DXY could let gold rise to its higher targets. Calling the gold all-time high now. Okay, bye. Azért nem raktam pontot a végére, mert kimaxoltam a tweetnek a karakterét, és nem lehetett már többet írni. És belájkolta nem magamnak, hanem valami OnlyFans-es cucc belájkolta, képzeljétek el. Hát ugye ilyen az influencer élet. Meg már 41-en megnézték. Mi? Na. Kutyafuttában ennyit szerettem volna mondani. Nagyon gyorsan szaladjunk át itt a japán jenen. Tényleg csak így beköszönünk, hogy konnichiwa. Na, nem vicces. Most itt erre sajnos nem jutott idő, meg ez most egy picit pixeles itt ez a kép. Nagyon szép likviditási árszintek voltak, amiket tudtunk célozni. Itt látszik itt alul, hogy lehet, így 4HOB. Ez egy 4 órás order blokk volt, ez a szürke vonal, ebbe szúrt bele az ár. Magyarul egy olyan zónában vagyunk, ahonnan várnék elmozdulás felfelé. A narratívában nem megyünk bele, mert az megint egy óra lenne. Itt, és itt, amiket tudunk célozni. Ez egy 5 perces diagram. Miért hoztam meg a döntést, hogy longolni fogom a japán jent? Egy olyan zónában voltunk, ahonnan vártam elmozdulás felfelé. Gyönyörű targetek voltak, amiket tudok célozni, tehát a pozícióm kerete az nagyon szépen felállt, a honnan, hova kérdésre elég magabiztosan tudtam megadni a választ. Innentől kezdve már csak a mikorra kellett válaszolni, hogy mikor fog elmozdulni az ár, és itt arra hívnám fel a figyelmet, hogy ne siessük el a pozíciónyitást akkor sem, hogyha nagyon magabiztosak vagyunk ahonnan hovába. Így gyakorlatilag nagyon balul is elsülhetnek a dolgok, hogyha csak vakon belevásárolunk például ebbe a 4 órás szintbe, és várjuk, hogy kilőjön felfelé az ár. Nem kaptunk a piactól itt jelet, hogy ő itt meg szeretne állni, és el szeretne mozdulni. Attól függetlenül, hogy van mit céloznunk, és van egy helyünk, ahonnan várjuk ezt az elmozdulást, az nem jelenti azt, hogy a piac is így gondolja, nagyon könnyen tudna itt átszakadni, főleg, ugye, hogy a dollár lefelé esett. Ezért is kellett nagyon óvatosnak lenni ezzel a japán jenes move-val. Itt a dollárnak nem volt elég ereje, hogy a jent lejjebb húzza. Na de amit ilyenkor figyelni kell, mint mondjuk itt például entryként használtam is, egy olyan zónában konszolidációt tapasztaltam, ahonnan várom az elmozdulás felfelé, és történt egy manipulációs elmozdulás lefelé. Erről a kis konszolidációs fázisról beszélek. Itt az R betűs vonal mutatja azt, hogy történt egy raid, egy manipulációs mozgás, bele ebbe a 4 órás
órás orderblokkba, majd innen mozdultunk el felfelé. A jelet ott kaptuk meg, hogy ez az elmozdulás egy manipulációs fázis, amikor ez az 5 perces árrés fölé lett zárva ezzel a gyertyával, és visszazárt az ár ebbe a szűk range-be. És mivel egy olyan zónában vagyunk, ahonnan felfelé várjuk az elmozdulást, végig ezeket a csúcsokat tudjuk célozni felfelé. Tehát a checklistünkön gyakorlatilag mindent kipipáltunk, és még az is a mi oldalunkon áll, hogy egy nagyon szép kockázatnyereség arányt tudunk megfogalmazni a piaci szerkezet kontextusában. Tehát gyakorlatilag nem vakon vásárolunk be egy vakon nyitott kockázattal, hanem a stop lossunkat egy teljesen valid helyre tudjuk rakni. Miért nem várok már ide visszaszúrást? Mert már megtörtént egy manipulációs mozgás. Ha az én szenárióm, az én forgatókönyvem az igaz, akkor az árnak nincs miértje még egyszer visszaszólni ez alá, az alj alá. Tehát gyakorlatilag ide formálhatom a kockázatomat, és ide helyezhetem a stop lossomat, az entry az akkor történik meg, amikor fölé zár az 5 perces gap fölé az ár. Itt lehet látni mellette, hogy ott vásároltam be. Itt is realizáltunk, az ez a tripla csúcs. Itt is realizáltunk, ezeknél a csúcsoknál, és itt fent is realizáltunk ezeknél a csúcsoknál. És még hagytunk egy lotot szaladni felfelé, de az amúgy visszaesett és break-evenbe ki is szedett minket. A spoolingról, mint jelenségről gyorsan hadd beszéljek, az pedig ez a kép fogja szemléltetni. Ez ugyanaz a pozíció, amit az előbb néztünk 1 perces diagramon. Ugyanezt a konszolidációs fázist néztük az 5 percesen. Ez a szürke vonal, ez ugyanaz a 4 órás orderblokk. Jó? Tehát ilyen kontextusban nézzük. És a tripla csúcsok, amit az előbb is említettünk, azok pedig ők itt. A spooling egy olyan jelenség, amikor az árnak van egy tiszta likviditási szintje, amit célba vett, megtörtént a változás a piaci szerkezetben, véget ért egy eladói program, egy market maker sell modell, nem megyünk bele, és elindul egy market maker buy modell, egy vevői program. Amit itt láttok, ezek a kis rózsaszín vonalak, ezek azt hivatottak szemléltetni, hogy ilyenkor, amikor egy vevői program az alsóbb idősíkokon beindul, azért emelem ki az alsó idősíkokat, mert minél lejjebb megyünk az idősíkokba, mint például egy 1 perces diagram, ott annál inkább az algoritmikus kereskedés van jelen. Ezek a határvonalak, ezek az algoritmikus kereskedésnek a lábnyomait, a morzsáit kívánják szemléltetni. Spooling, tehát a spooling, mint olyan, egy market maker modellben fog megjelenni, az eladói modell és a vevői modell között a váltás az itt történik meg, ennél a manipulációs mozgásnál 5 perces gap fölé zártunk. Ettől a pillanattól kezdve az ár vevői programba lép, ami azt jelenti, és most már tényleg ki fogom mondani, hogy minden egyes bullish PD arrays-t tiszteletben fog tartani, egészen addig, amíg el nem ér a cél árszintig. Jelen esetben a cél árszintünk ez a tripla csúcs likviditási árszint. Rengeteg order van ide bejegyezve. Az ár ordítva szalad ezért, hogy ide beleszúrjon, és fillelje ezeket az ordereket. Nagyon csúnya a hunglis megfogalmazásom volt itt a bullish PD arrays-t tekintve. A bullish PD arrays gyakorlatilag annyit tesz, gyönyörűen és tisztán fogják tartani a funkciójukat. Ha megnézitek, itt alul, itt nem tudom, remélem látszik, itt alul, ahol beszálltunk, ahol az 5 perces gap fölé zártunk, ott létrejött egy 1 perces árrés, amiből visszaszúrt az ár, és onnan mozdultunk el felfelé. Újabb 1 perces árrés keretkezett, az ár visszaszúrt, nem zárt alá, elmozdult felfelé. Újabb 1 perces árrés, beleszúrtunk, elmozdultunk felfelé. A következő vonal nem árrést szimbolizál, hanem egy order blokkot, nagyon mezelyen fogalmazva, egy lefelé záródó gyertya, egy szürke gyertya, a fehér melletti szürke gyertya. Ezt is tiszteletben fogja tartani a spooling során az ár. Minden egyes lefelé keletkező gyertyát tiszteletben fog tartani, amiből amúgy árrés keletkezett. Mindegy. Ennek az order blokknak a tetejét húztam meg, látszik, hogy fölzártunk, konszolidáltunk felette, újabb elmozdulás felfelé, újabb árrés, beleszúrtunk, elmozdultunk, újabb árrés, beleszúrtunk, elmozdultunk, nem zárunk ezen árrések alá. Egyszer sem zártunk alá, egészen addig, amíg elértük ezt a tripla csúcsot. Ezt hívják spoolingnak. Ez
is tök érdekes. Ez egy érdekes algoritmikus jelenség az ármozgásban. Jó, na, megint kicsit túldumáltam magam. Pedig még annyit mond, az új-zélandi dollárról még nem is beszéltünk. Kutyafáját. Jaj. Jó, okidoki. Most beszélgethetünk majd mélyebben árésekről, meg a likviditás szintekről, a konkrét reakcióról, hogy mit figyelünk ezeknél a dolgoknál. Egész konkrét mankókat használunk a kereskedéshez, amiket ki tudunk pipálgatni, és így minél jobban kiszűrjük az érzelmek által indukált, hát úgymond hibás piaci döntéseket. Igen. Azért a hibás szót használom, mert az ár olvasása nem arról szól, hogy mit szeretnél látni a grafikonokon, hanem arról szól, hogy mit mutat neked az ár. Nagyon nehéz menedzselni ezeket az érzelmi állapotokat. Mindehez nagyon erős alapokon álló szabályokat kell alkalmazni. És nagyon szívesen beszélnék ezekről a szabályokról, hogyha van kedvetek meghallgatni. Persze csak akkor már így... Amúgy is beszélnék róla. Na mindegy. Adieu. Mikor jelentkezzünk, amikor az arany újabb all-time high-okon van, hogy itt majd verjük a mellünket? Lehet vagánykodni, hogy akkor ezt megmondtuk. Örülhetünk a fejünknek. Jó, na. Kösz a figyelmet. Nem, szívesen. De már viccelek, köszönöm. Nagyon kell. Lájkolni csak akkor lájkoljatok, hogyha azért... pénzt kapok, mert amúgy meg tök mindegy. Feliratkozásért lehet pénzt kapni? Hello!